kaptunk egy esélyt arra, hogy ugyan nagyon nagy a baj, de egy kicsit figyeljünk jobban egymásra, ha már összezárt bennünket ez a nagy baj. Beszéljük ki a dolgainkat, meg ez nagyon jó alkalom arra, hogy régi sérelmeket elsimítsunk, jó alkalom arra, hogy barátokat fölhívunk. Most nincsen rá jó okunk, hogy azt mondjuk, hogy nem volt rá időnk, de időnk az sajnos van. Lehet, hogy ez egy ilyen kincstári optimizmus alapvetően, de én próbálom ezt a dolgot úgy fölfogni a nagy bajban is, meg hát nagyon stresszes, az ember rengeteg dologgal kell, hogy ilyenkor foglalkozzon, de hogy egy csomó minden másra is jut időnk, amire a normál ügymenetben biztosan nem. Van több veszélyeztetett kolléga is egyébként akárcsak a kabinetben, úgyhogy tulajdonképpen ez egyszerre volt egy megelőző, egy egészségügyi, egy munkahelybarát, egy munkavállalóbarát, és valahol egyébként egy logikus és társadalmi szempontból felelős lépést lépten nyomon azt kommunikáljuk, hogy minél kevesebbet találkozunk egymással. Tehát az ugye nyilvánvaló volt, hogy már múlt hét volt, hogy gyakorlatilag mindenfajta külső meetingünket, találkozónkat elnapoltuk, illetve az online, virtuális térbe helyeztük át. Mi azt hiszem, hogy talán már az első vagy a második napon áttértünk a home office-ra, alapvetően a munkatársaink védelme érdekében. Lehet, hogy kicsit morbid megfogalmazásban ennek a járványnak egy ilyen járadékos előnye, hogy belekényszerít minket a 21. századba, ott, ahol eddig ezt el lehetett mismásolni. Lástávoltatás, meg itt is a kapcsolattartás a különböző dolgozók között. Van, amit nem lehet megoldani, ugye ki kell szállítani a bevásárlást, meg a gyógyszereket, meg az ételt a rászorulóknak. Erre megtesznek a munkatársak minden elővigyázatossági lépést, amennyire lehet, és ugye általában olyanokkal végezzük ezeket, akik kevésbé vannak a rizikónak kitéve. Tulajdonképpen ebből a válságból akkor fogunk jól kijönni, szerintem, bár elkerülhettük volna, és én nagyon boldog lennék, hogyha elkerültük volna, hogyha nem ilyen kényszerben vagy ilyen bajban alakul ki az, amiről én máskor többet beszéltem, hogy Józsefváros legyen az erős közösségek közössége, hogy ennek az új önkormányzatnak ez lenne a filozófiája. Hát most baj van, ki kell próbálnunk, meg kell csinálnunk, és lehet, hogy 3 év múlva, vagy 4 év múlva már túl leszünk ezen, akkor azt mondjuk, hogy ugyan nagyon nehéz volt, de lám, mennyire egymásra találtunk. Ez szerintem nagyszerű lenne így kijönni ebből a nagy bajból. Az önkormányzat home office, tehát a hivatal gyakorlatilag home office-ba vonult. A gyakorlatban azért azt jelenti, hogy vannak ügyeletek, osztályvezetők is vannak benne, sőt kollégák is vannak benne. Mindig van ugye egy vezető aláíró, tehát gyakorlatilag a hivatal működése továbbra is biztosított, illetve mindenki otthonról dolgozik. Ma elég sok meetingünk volt, például online. Ilyen szerintem nem is tudom, hogy a hivatal történetében mikor volt utoljára. Jelen pillanatban azért a kapacitások egy jelentős része le van foglalva a vírus elleni védekezéssel, úgyhogy ez azért kétségtelen mindannyiunk számára, de a folyóügyek természetesen mennek tovább. Sőt, stratégiai kérdéseken is dolgozunk. És egyébként meg az András ugye alapból természeténél fogva egy csapatjátékos, szóval eleve olyan döntéseket hoz, amiket előtte megkonzultál a frakcióval, és legalább a politikai támogatásunkat kikéri hozzá, tehát olyan döntéseket hoz meg úgymond egy személyben a polgármester úr, amiket egyébként is megszavazott volna a frakció egy közgyűlésen, tehát konzultált. A magyarországi jogrendben a polgármesternek elég széles hatásköre van, de egy csomó hatáskört, vagy csomó döntési jogosítványt vagy a képviselőtestületnek a bizottságához, vagy magához a képviselőtestülethez rendel a törvény, és a veszélyhelyzetben ez úgy módosult, hogy ezeket a jogokat, vagy ezeket a döntési jogokat a polgármester gyakorolja. Most ugye nagyon sokfajta habitusú polgármester van, meg nagyon sokfajta politikai konstellációban teszik a dolgukat. Nálunk egy viszonylag rendezett
kapcsolat van a frakciók között. Abban maradtunk, hogy minden egyes olyan döntést, amit a képviselőtestületnek kellene más esetben meghoznia, vagy amit a bizottság hozna meg, azokat, amelyek halaszthatók, azokat elhalasztjuk, azokat, amelyeket a válság kezelése miatt szükséges meglépni, azoknál pedig egyeztetek a frakciókkal. Tehát van egy szakmai előkészítés, mondok egy példát, ahhoz például, hogy segélyezni tudjunk olyan embereket is, akik kifejezetten és konkrétan a jelenlegi járvány miatt kialakult gazdasági válságban kerültek nehéz helyzetben. Ugye erre nincsen most a rendeletünkben jogszabályi felhatalmazás, ennél módosítani kell a rendeletet. Ezt megtehetném egyébként úgy is, hogy azt mondom, hogy jó, akkor módosítsuk, és lehet úgy is, mi az utóbbit választottuk, hogy kidolgozunk egy rendeletmódosítást, megküldjük a frakcióknak, ők véleményezik ezt. És ez tulajdonképpen, ha nem is helyettesíti a rendes ügymenetet, de valamilyen szempontból követi azt. Tehát én mindig tudhatom azt, hogy van a lépéseim mögött egy politikai felhatalmazás, ezt meg is kérem, és ezt igénylem is. Megmondom őszintén, hogy egyébként ahhoz képest, hogy igazából nem volt korábban ilyen távmunkánk az elmúlt hónapokban, én egyszer voltam csak külföldön, hasonlóan, de egyébként alapvetően általában az irodában dolgoztunk, én például biztosan minden nap. Olyan nagy változás nincsen, tehát ugyanúgy dolgoztunk, mint az őrült. A szükséges döntéshozatalhoz elengedhetetlen egyeztetéseket meg tudjuk így csinálni. Válsághelyzetben az ember nem sokat filozofál, meg kell hozni egy csomó fontos döntést. Szóval, hogy én azt látom, hogy ezen a téren nincsen gond, és azt is látom, hogy a jegyzőasszony, illetve az aljegyzőasszony nagyon jól megszervezte a hivatalnak a munkáját. Valami keresztül segít minket a járványon, az inkább a lakosok fegyelmezettsége és összetartása lesz. És valóban bár terjednek az álhírek, de azért általában igyekeznek tájékozódni az emberek megfelelő forrásból, ebben is igyekszünk segítséget nyújtani. Remélem, hogy fel is értékelődik a közeljövőben a Józsefvárosi és a magyar társadalomban az önkéntesség és az egymásra odafigyelés. Azért észrevehetjük, hogy sokkal jobban odafigyelünk egymásra. Most, amikor jöttem haza, akkor a lépcsőházban a lift mellett egy olyan felirat fogadott, ahol az egyik fiatal szomszédom felkínálja a szolgáltatásait az idősebb lakótársaknak itt a házban, hogy ha kell, akkor megtanítja őket online utalni, meg bankolni, meg számlákat befizetni, és számtalan más jele is van. Az emberek elkezdtek úgy gondolkodni, hogy kiknek tudnak segíteni. A zöld szám ugye az önkormányzat által működtetve, tehát hogyha valami olyan ügy van, ami az önkormányzat hatásköre, akkor eljuttatják a megfelelő helyekre. Ha meg nem az önkormányzat, akkor meg tudják mondani, hogy hol kell kérdezni. Tehát nekem ez a filozófiám, hogy vagy tudom a választ, vagy tudom, hogy ki tudja a választ. A legfelelősebb magatartás az otthonmaradás. Nagyon szeretném kérni mindenkinek, nem muszáj nem otthon lennie, vagy nem otthon dolgoznia, hogy az lehetőleg maradjon otthon és ne találkozzon tulajdonképpen senkivel, akivel nem muszáj. Kövessék a híreket, segítsék a szomszédaikat, támogassák az önkormányzat munkáját, akik igyekeznek támogatni minden rászorulót. A tekintetben megértő vagyok, hogy egy ilyen válság az nagyon-nagyon leterheli a döntéshozókat. Kormányzati szinten is, meg önkormányzati szinten is. Tehát ebben az esetben szerintem türelemmel kell viselni azt, hogy nem mindig kapjuk meg a megfelelő időben az információkat. Ezzel együtt nyilvánvalóan a feladatokat el kell lássuk, és várunk a sorunkra, hogy majd az szükséges anyagi fedezet is megérkezzen hozzá. Ez nem mondom, hogy egyszerűen megoldható helyzet. Ugye mindenki azzal számol, hogy itt egy nagyon hosszú elhúzó válság lesz. Épp, hogy elfogadtuk a költségvetést, és már most zárolnunk kellett tulajdonképpen minden fontos
célhoz rendelt pénzt, annak érdekében, hogy legyen majd évvégén is a működésünkre, az óvodákra, a bölcsödékre, a szociális ellátásra elegendő forrás. Ez biztos, hogy nem fog kitartani a válság idejére, vagyis a karantén idejére, vagy a járvány idejére. Tehát ugye ezért is nagyon fontos az, hogy bár most türelemmel tesszük a dolgunkat, de előbb vagy utóbb elő kell kerülnie annak a kérdésnek, hogy az önkormányzat ezeket a feladatait, már mint az embereknek a konkrét megsegítését, ha a saját forrásaiból már nem tudja ellátni, akkor miből, és ehhez muszáj lesz a kormányzás, a kormánytól, a központi kormánytól a partnerségre és az anyagi támogatásra. Ezért is írtam a kerület országgyűlési képviselőjének, Kocsis Máté úrnak egy levelet, és kértem a segítségét. Szerintem ebben a közös nagy bajban nekünk közösen együtt kell dolgoznunk azért, hogy a józsefvárosiakat ne sújtsa, és sokkal jobban ez a válság, mint amennyire egyébként mindenkit sújt. Már gondolkodunk azon, hogy mi legyen a járvány után. Gondolkodunk rajta, hogy szervezzünk közösségi eseményeket a járvány után. Szerintem nagyon fontos lesz, hogy utána, amikor végre kijövünk a természetes fényre, akkor újra találkozunk egymással, és ami elkezdődött így közösségileg, azt építsük és ápoljuk tovább, és vigyük egy magasabb szintre. Van egy olyan érzésem, hogy nagyon sok minden, amit most ebben a válságban megtanulunk, hogy a járvány alatt megtanulunk, az velünk fog maradni. Ha meg ki kell mennünk, akkor tartsuk be a kormánynak a javaslatait. Most a Facebookon láttam, mindenki osztja, lássuk el magunkat védőeszközzel, és csak tényleg a legszükségesebb esetben találkozunk más emberekkel. Igen, mi is itthon vagyunk, átálltunk nem csak home office-ra, hanem sokkal többet töltünk, sokkal több időnk van egymásra. Gyerekek, 2 nagyfiam van, ugye ikrek, mind a 2 gimnazista, úgyhogy ők rendesen most, ahogy látom, nagyon fegyelmezetten digitális távoktatásban végzik a munkájukat. Az édesanyjuk is itthon van, és figyel rájuk, meg takarít, fertőtlenít, meg elvégzi a régóta halasztott itthonról is elvégezhető munkáit. Nekem úgy alakul a heti munkarendem, hogy általában hetente 1 vagy 2 nap vagyok ügyeletes, amikor benn vagyok a hivatalban és intézem a dolgokat. De hát persze, hogyha muszáj valami nagyon fontosat aláírni, akkor bemegyek. Tehetném, hogy megyek a 99-essel, a szolgálati 99-essel, de most ezt inkább hanyagolom. Hála a Jóistennek most már egyre jobb idő van, úgyhogy a szolgálati bringát vettem elő.